Jó estét mindenkinek, Bukowski József vagyok, már is elkezdődött a Gazdasági Rádió különleges zenei válogatása. Ez a GR Night, és vendég a stúdióban Bocskor Bíborka, Magashegyi Underground zenekarból. Köszöntelek a műsorban, szia! Szervusztok! Nehéz volt időpontot egyeztetnünk, azt azért áruljuk el, mert hogy a zenekar folyamatosan játszik, ez betudható az új album sikerének? Hívnak titeket folyamatosan? Biztos, hogy annak is, bár pont a napokban gondolkoztam ezen, hogy vajon most mi van, az új dal miatt pendültek meg jobban az emberek, vagy csak egyszerűen, ahogy telik az idő, egyre többen csatlakoznak ránk. Bármelyik is van, örülök mind a kettőnek. Most voltunk Erdélyben, Nagyváradon, Tusványoson, utána itt Budapesten, a Kobuciban, és hát olyan sokan voltak, hogy rendesen meg voltam döbbenve mindkét helyszínen, Tusványoson is, és itt is Budapesten, úgyhogy nagyon örülök. És a zenekar is. Hát jól érezzük magunkat. Nagyon szeretjük ezt a nyári fesztivál szezont, hogy már így mondjam, hogy szezon, de szebb lenne az, hogy évad. Új dal, az Árnyékok, ugye? Igen, amire igen. Gondolsz. Azt hittük, hogy nem lesz annyira rádióbarát dal a szövege miatt, mert a szövege az eléggé absztrakt. Szóval nem egy popszöveg, de örülünk, hogy nagyon sokan játsszák. A rádiók akár szívesen változnak a jó dalok miatt. Egyébként meg igen, kell legyen egy ilyen kultúrmissziója magyar zenekaroknak is, mert többmondatos dalokból volt elég. Mesélj kérlek az új lemezről. Ez mennyi ideig készült? Azért volt egy kis kihagyás, ugye? Nem is kihagyás volt, hanem 2011-ben készítettük el az 1000 erdőt, utána készítettünk egy elektronikus albumot, az 1000 várost, és hát egy kis ideig azért lubickoltunk ebbe a világba, mert hát mi mindig úgy vagyunk, hogy elkészül egy album, és akkor utána ezeket a dalokat mind kibontjuk a koncerteken. És nagyon sokat változnak a dalok, és közhely, de tényleg igaz, hogy külön életet élnek. Úgyhogy vagy tovább inspirálnak, vagy újra hasznosítjuk, vagy egy csomó mindent kitalálunk velük, úgyhogy az évek során ezzel is foglalkoztunk, aztán meg nekiálltunk az új albumnak, és mivel hogy 5 nagyon karakteres tag alkotja a Magashegyi Undergroundot, és mivel hogy minden zenei eredmény az 5 embernek a közös többszöröse, ezért nagyon nehéz összehozni azt a világot, ami mindenkinek tetszik, vagy ami mindenkinél találkozik. És tulajdonképpen ezen az úton voltunk ennyi ideig. Az alkotói folyamat, mint olyan, az hogy nézett ki ennél a lemeznél? Átlagos volt, tehát mondjuk alap, valami szövegötlet, és akkor csiszolgatjuk a stúdióban, vagy a próbateremben, koncerteken, ahogy említetted? Hát mindig valakitől jön egy alapötlet, legyen a szöveg, vagy zene, vagy egy hangulat, vagy egy érzés, és akkor azt így kibontjuk. És hát egy albumnyi kibontás várt ránk, mert végül is azt szerettük volna, hogy a szerelemmel foglalkozzunk, azt vizsgáljuk, azt nagyítsuk, azt kicsinyítsük, azt figyeljük meg. A szerelem az egy univerzális dolog, és mindenkinek vannak erre asszociációi, érzései. Úgyhogy így a zenekarban ezzel akartunk foglalkozni. És mindent elmondtatok? Úgy érzed ezzel kapcsolatosan, vagy már is jönnek az újabb ötletek? Sőt, ezeket a dalokat is illene már átírni. Biztos, hogy át fogjuk írni. Most legutóbb a Megijedt lovak című dalunkat a Kobucira egy egyetlen szálgitárra átírtuk, úgyhogy, de nagyon szerette a közönség, és ami engem meglep, az, hogy énekelik velünk együtt. Például ott van egy Eső című dalunk, ami egyik személyes kedvencem az albumról, és annyira jól esik hallani, hogy arra is így rá tudnak csatlakozni, pedig annyira nem annyira poppos az a dal sem. Úgyhogy lehet, hogy túl sokat örömködök, de most tényleg örülök ennek. Megtaláltátok a közönséget, ez szerinted melyik irányból jött inkább? Csináltatok egy jó lemezt, és egy csomó ember rátalált. Talán így, nem? Valahogy így, igen, mert a mi zenekarunk az nem köt szívesen olyan kompromisszumot, amivel esetleg közönséget lehet toborozni, vagy ilyenek. Viszont azt is el kell mondanom, hogy talán 2007 óta koncertezünk, és hát úgy érzem, hogy minden lépcsőt átjártunk, megléptünk az alapokat
most rácsodálkozok saját magamra, hogy milyen közhelyes szavakat tudok mondani, de az alapokra ott gondolok, hogy egyszerűen elmentünk vidékre, klubokba is 10, hogyha voltak. És ezt mégis, hogyha az embernek van hite, akkor tovább csinálja, és akkor egyre többen jönnek. És olyan érdekes dolog ez, mert amikor még elkezdtük, akkor az egyik zenekari tag, akit nem árulok el, hogy ki az, de nagyon-nagyon tisztelem, és nagyon szeretem őt is, de mindenkit külön-külön bizonyos dolgok miatt is. Ő azt mondta, hogy minden dolgot, amit elkezd az ember, amiben belevágja a fejszéjét, amiben belekezd, annak van egy ilyen 4 éves türelmi átfutási ideje. Pont 4. Hát egy ilyen 4 éves, igen. Nem tudom, hogy pont 4, de én ez egy 7 ilyen... évvel hallottam. Igen? Elgondolkozom azon is, hogy vajon melyiknek van igazsága, de biztos, hogy ez egyfajta metafizikai idő, és hát aminek az a lényege, hogy ha van hited és kitartásod, akkor az ki fog csirázni, és az ki fog nyílni. Csak az emberek, vagy én is, vagy bárki nem mindig van türelmük kivárni. Úgyhogy ilyen szempontból úgy érzem, hogy a Magashegyi az kivárja. Akár a 7 évet kivárta, akár a 4-et. Még jobb talán, hogyha ugye élvezitek az utat. Élveztétek az utat 6 évvel ezelőtt, amikor elindultatok? Egyébként ezt tűztétek ki, ami most történik veletek, vagy hol van az még? Mi azt tűztük ki, hogy egy ilyen aktívan koncertező és alkotó zenekar legyünk. Persze, az jól esik az embernek, hogyha sikeres az, amit csinál, de azt hiszem, hogy nem erre fektettük le a hangsúlyt. De hogyha gyorsított felvételben nézitek vissza, akkor, vagyis nem vissza, hanem úgy az elejéről, akkor egyre többen vannak, és ezt gondolom jó. Persze, meg hát érdekes, mert ez is egy kis közösség, olyan, mint egy család. Tényleg mondhatom azt, hogy olyan, mint egy család, a maga konfliktusaival, a maga erővonalaival, de végül is van egy alapnyugalmi hangulat, ami az eredményezi ezt a nyugalmat, hogy szeretjük egymást, így megengedőek vagyunk egymással szemben, és ez fontos. A mai magyar lemezpiacon ti egy olyan CD-t jelentettetek meg, ami egy nagyon értékes extrával van kiegészítve. Találtam a tokban még egy korongot, mesélj erről. Érdekes, mert az előző lemezünk, az Ezer erdő, az is pont így történt meg szándékok nélkül, hogy lett egy DVD anyaga, akkor egy ilyen szeánszkoncertet rögzítettünk a Merényi Dávidékkal, a Metropó stúdióba. Az is egy nagyon izgalmas anyag volt, ez egy vágatlan koncertanyag volt, ahol benne van minden, amit akkor ott mondtunk, meg gondoltunk, meg mozdultunk. Újra se énekeltétek? Semmit nem. Emlékszem, hogy még egy csúnya szót is mondtam, de szépen mondtam. És az idei pedig mindenképpen szerettük volna, hogy a szimfonikus koncertjeinknek legyen egy lenyomata, mert elkezdtünk egy ilyen szimfonikus koncertkezdeményezést, mikor is? 2012-ben, és volt 3 koncertünk a Művészetek Palotájában, ami nagyon jól sikerült, nagyon sokan eljöttek, és most a legutóbbi a Bartók Béla nagyteremben volt, és azt rögzítettük mi magunk is, meg az operatőr barátaink, meg a közönség közül is egy páran kértük a segítségüket, és nagyon-nagyon izgalmas anyag jött össze. Kicsit ilyen filmnoáros, picit sötét, bársonyos tónusú dolog, de talán az érdekes, az izgalmas az volt benne, hogy van benne egy szép pátosz, vagyis, hogy nem a rossz pátosz, hanem a jó pátosz. Meg egy kicsi ilyen ünnepélyesség, ami szerintem izgalmas a Magashegyinél. Úgyhogy szerettünk ott zenélni, és nagyon ritkán adatik meg az, hogy ilyen sok emberrel színpadra lépjen az ember, és számomra nagyszerű élmény volt szimfonikusokkal dolgozni. Mindenki egyre figyel, és olyan biztonságban érezheti magát egy előadó. Meg a közönségnek is biztos, hogy hatalmas energia az, hogyha mondjuk egyszerre vonósok, fúvósok, ütősök megszólalnak, meg kórus. És ilyenkor, mint zenész, jó érzés lehet a színpadon összenézni a többiekkel, és minden Abszolút. ott van akkor, amikor kell, és gyönyörűen szól. Igen, igen. A Gazdasági Rádióban ülünk éppen, úgyhogy nem mehetek el
szó nélkül amellett a kérdés mellett, hogy ugye üzlet. Mert hogy ez egy ipar, a zeneipar, amit hát ugye nem feltétlenül így élünk meg, megélnek meg a zenészek, de hát azért ugye ezt a lemezt el kellene adni, és hát annak alapján hívnak titeket fellépni. Mennyire üzlet ez még, mint inkább promóció, egy nagy lemez? Nem is tudom, hogy honnan kezdem erre a kérdésre a választ. Én egy kicsit másik dimenzióban élek, és mindig ezt a materiális dimenziót mások támogatnak, hogy én ezt megértsem és tudjam kezelni ezen a világon, úgyhogy azért van személyeim, azért vannak ilyen dolgaim, mert segítenek sokan nekem. Úgyhogy számomra a pénzfogalma, meg az üzletfogalma az egy kicsit utolérhetetlen, és mindig mások segítségére bazírozok ilyenkor. Hát a lemezipar az meghalt már nagyon rég, szerintem el is porlatt valamennyire. De ti mégis csináltatok egy nagyon szép lemezt. Jó volt végighallgatni ától az ég. Hát örülök, köszönjük, hogy ezt mondod. Az az igazság, hogy azért kell, ahhoz, hogy létezzen egy zenekar, kellenek bizonyos dolgok. Ott van az internet, hogyha az interneten nem létezel, akkor olyan, mintha be kellene bizonyítsad azt, hogy te létezel. Úgyhogy most egy ilyen fajta világot élünk. A lemez is az bizonyítja, hogy él és dobog egy zenekar, egyrészt, másrészt tőlünk pedig egyfajta világnak az átnyújtása. Egy vizuális és audio világ átnyújtása. Egyfajta munka, mint a képzőművészeknek egy kép, ez a mi produktumunk. Nagy tervek mostanában? Nagy tervek azok mindig az egyszerűségből pattannak ki. A zenekar nem úgy működik, hogy ilyen nagy terveket lefektet előre, és afelé megy. Nincs idővonal? Nincs, nem mondhatnám, hogy lenne. Mindig van egy ötlet, és azt megpróbáljuk megvalósítani. Megkeressük az útját, megkeressük azt, hogy ezt hogy lehetne. Megkeressük egyáltalán az idejét, mert erre is úgy érzem, rá kell érezni, hogy mikor, minek van ott az ideje. Most nekünk úgy érzem, hogy az aktív koncertezésnek lesz az ideje, bár a téli időszak a zenészeknek nem egy könnyű időszak, amióta nem támogatják a vidéki klubokat. Budapesten nagyon jó koncerteket lehet adni őszi, téli, tavaszi időszakban is. Vidékre, hát hogyha leutazik az ember, akkor nem biztos, hogy mindig, hogy nullára kijön egyáltalán. Szóval, hogy még akkor sem, hogyha 200-300-on eljönnek a koncertre. Kiölte meg a lemezpiacot, ez még megérne majd jó nagy filmeket, illetve hosszú könyveket. Hosszú beszélgetéseket. Hosszú beszélgetéseket, de tény, hogyha bemegyek kenyeret és kenyérevalót vásárolni, pár évvel ezelőtt egy elég nagy lemezpolc mellett tudtam elsétálni a különböző boltokban, most már ezek a polcok hát vagy nem is léteznek, vagy nagyon-nagyon kicsik. Így van. Bár most azt hallottam egy barátomtól, aki Németországból operaénekes, hogy jön vissza a VHS is, a kazetta. Úgyhogy én örülök neki, mert ezek ilyen felnőtt játékszerek, azon túl, hogy persze megvan a mélysége. A zenehallgatás az egy nagy csúcs tud lenni. Úgy gondolom, minden időnek megvannak a trendjei. Úgyis aki meg szeretne hallgatni egy lemezt, aki szeret egy zenekart, az biztos megvásárolja. Én is, amikor Erdélyben 10 pár éves voltam, annyira megszerettem a Radioheadet, hogy a No Surprises című lemezüket 6 felnőttön keresztül valahogy megvásároltam, vagy Tori Amos lemezeket, úgyhogy valószínű, hogy ilyen szempontból azok, akik nagyon nyitottak, azok meg fogják vásárolni. Meg most eszembe jutottak a különböző kazettás másolgatások, tunerkábel. Jó is volt az, igen. Nekem még mindig van egy Janis Joplin kazettám, amire gyönyörű graffiti írások vannak, és milyen jól néz ki. Én képzeld el, éveken keresztül hallgattam úgy egy Halloween lemezt, hogy azt hittem róla, hogy az a tempó, és meg örültem is, hogy milyen jó magasan énekel. És aztán utána megvettem CD-n évekkel később, és hát bizony jóval gyorsabban volt átvéve. És ez szép. Másfélszeres tempóval ismertem a dalokat, úgyhogy úgy belassult nekem a Halloween akkor. Ugye, ez alternativitás. Szuper.
A Gazdasági Rádió különleges zenei válogatásának vendége Bocskor Bíborka volt, a Magashegyi Underground énekesnője. Nagyon szépen köszönöm, hogy bejöttél, és várunk máskor is. Köszönöm.